11 éves gyerekekkel kellett volna foglalkozzak. This was because I liked the idea of being in charge of the whole curriculum for the children. Ez azért volt így, mert azért mentem ebbe, vagy azért vettem részt ebbe a képzésbe, mert tetszett az elképzelés, hogy a gyerekek teljes tanrendjét, tanmenetét én alakíthatom ki. But I couldn't find a school with a vacancy. Azonban nem találtam olyan iskolát, ahol lett volna üres állás. So I was lucky to discover a secondary school, a secondary modern school with a progressive head teacher. Úgyhogy szerencsém volt, mert találtam egy olyan secondary modern school-t, ennek nincsen magyar megfelelője ennek az iskolatípusnak, ahol az iskolai igazgató hát kellően progresszív gondolkodású volt. A secondary modern school is like a Hauptschule in Germany or Austria. Ez az iskolatípus, a secondary modern school, az a Hochschuléhoz hasonlít talán Németországban, Ausztriában. Where children take a test at 11 years to decide which 15 or 20% should go to the gymnasium. Ugye 11 éves korban a gyerekek írnak egy tesztet, és ennek a tesztnek az alapján eldől, hogy ki az a 15-20%, aki mehet tovább gimnáziumba. The academic conveyor belt to university. Ami tulajdonképpen az egyetemeknek a szállító szalagja. For aspiring middle class parents, failure at 11 is a catastrophe. A középosztálybeli családoknak az ezen a vizsgán való elbukás gyakorlatilag katasztrófa. And of course it is felt to be a catastrophe by their children. És hát ezt sajnos a gyerekek is katasztrófaként élik meg. In order to repair the damage, my first job was to teach all the humanities subjects to one class of 35 failures. Az első munkám keretében tulajdonképpen az volt a dolgom, hogy az összes humán tárgyat tanítsam egy olyan osztálynak, amelybe 35 ilyen bukott gyerek jár. This was 65% of the curriculum. Ez tulajdonképpen az összes tantárgynak a 65%-a volt, amit én tanítottam. At our first meeting, I arranged the chairs in a circle. És amikor először találkoztam az osztállyal, akkor körben rendeztem el a székeket. Although the heads, the people in charge of the different subjects, had given me a prescribed curriculum for their subject, I decided to ignore it. Annak ellenére, hogy kaptam egy elég szoros tantárgyleírást minden egyes vezetőtanártól, minden egyes tantárgynak a vezetőtanárától, én úgy döntöttem, hogy ezt figyelmen kívül vagyom. I had some support from the head teacher. Hála Istennek az igazgatótól volt némi támogatásom ezt illetően. He wanted me to experiment with an integrated curriculum. Azt szerettem volna, hogyha egyfajta integrált tantervvel kísérletezem. What he didn't expect was for me to negotiate this with the children. Arra azonban ő sem számított, hogy ezt meg fogom beszélni a diákokkal. So I sat in a circle. I sat in the circle with the children and explained that history was about the past. Úgyhogy beültem egy körbe, a bizonyos körbe a diákokkal, és elmagyaráztam nekik, hogy a történelem a múltról szól. Geography was about different places and the people who lived there. A földrajz különböző helyekről és az ott élő emberekről. Religious knowledge was about what people believed. A vallásos tanulmányok arról szólnak, hogy miben hisznek az emberek. Social studies was about how people live together in groups. A társadalmi tanulmányok pedig arról, hogy hogyan élnek együtt az emberek csoportokban. And English was about how people communicated. Az angol pedig arról szól, hogy hogyan kommunikálnak az emberek egymással. I then explained that anybody could ask questions, but please only speak when you are holding the special book. Aztán azt mondom neki, hogy mindenki kérdezhet, de csak az beszélhet, akinél egy bizonyos speciális könyv van. One boy who I remember very well, called David, immediately took the book and asked this question. Egy srác, akire nagyon jól emlékszem, Davidnek hívták, azonnal magához ragadta a könyvet, és a következő kérdést tette föl. He said, I think what you've said covers everything in the world. Does that mean we can learn about whatever we want to in the world?
Gyakorlatilag, amit elmondott, az egész világot lefedi. Ez azt jelenti, hogy a világon bármiről tanulhatunk? I scratched my head and I said, well, I suppose it does. Megvakartam a fejemet, és azt mondtam, hogy hát tulajdonképpen igen. I made sure I was holding the book before I spoke. De persze én is a kezembe vettem a könyvet, mielőtt megszólaltam volna. And so it began. Really? Oh, okay, I'll try. I'll have to go more quickly. Okay, and so it began. Individuals and groups began projects on a wide range of topics. Így kezdődött át, és különböző projektekkel jöttek a diákok témák százaikkal kapcsolatban. The special book was quickly changed to an elected class chairperson. A könyvet pedig lecseréltük egy levezető elnökre. Our lessons were on 5 mornings a week and 1 whole day, Friday. Délelőttönként volt az oktatás, illetve pénteken egész nap. We agreed by majority vote to have a short class meeting at the start of every day, with a longer meeting on Friday afternoon. Többségi szavazással megállapodtunk abban, hogy tartunk egy gyűlést minden nap elején, egy rövid gyűlést minden nap elején, és egy hosszabbat péntek The délután. need for a class secretary quickly emerged to keep a record of the decisions we were making at class meetings. Hamar rájöttünk, hogy szükség lesz egy titkárra, aki feljegyzi a döntéseket, amiket a gyűléseken hoztunk. Gradually, many jobs were created during the 2 years that we were together, and by the time we finished, everybody had done more than one job. És hát különböző munkaköröket hoztunk létre ezeknek a döntéshozataloknak a során. A 2 év alatt mindenki betöltötte ezeknek a pozícióknak többét is. Projects could last as long as they lasted, but the people who did the project were expected and all agreed to teach a lesson about their project. A projektek finished. bármennyi ideig tarthattak, az volt az elvárás azonban, hogy a projektnek a vezetője tartson egy órát, egy előadást arról a bizonyos projektről, amikor végeztek vele. And they would make a display for the class newspaper, which was all the walls and doors and windows of the classroom. És egy kiállítást is kellett készíteni az osztály újságban, ami az osztály újság, ez tulajdonképpen az összes falat, az összes ablakot, és hát majdnem a mennyezetet is. Many children also edited their own column in the class newspaper. És mindenki a saját rovatát szerkesztette az We had osztály újságban. sports, fashion, music, etc. Volt sport, divat, zene, stb. Now I made it clear that I wanted to be the class teacher, helping everyone with their learning. And although I could also be the class policeman, if I had to be, I would rather not. Azt hamar világosá tettem, hogy én tanárként segíteni akarok nekik. Tudok lenni az osztály rendőre is, ha muszáj, de azt inkább nem szeretném. It became apparent that with such a hive of activity, we would need rules. Az nyilvánvalóvá vált, hogy ennyi tevékenység és ennyiféle tevékenység mellett szabályokra lesz szükségünk. These were discussed and voted upon at Friday meetings. Ezeket a pénteki megbeszéléseken vitattuk meg. I used these discussions to introduce ideas like the rule of law, democracy, one person, one vote, minority rights, etc., etc. Ezeket a gyűléseket, ezeket a megbeszéléseket arra használtam, hogy olyan koncepciókat vezessek be, mint például az egy ember, egy szavazat, a jogállamiság, a jogrend koncepciója, a demokratikus szavazás koncepciója. Many class laws were created. Nagyon sok jogszabályt hoztunk létre, vagy szabályt hoztunk létre. Some I thought were good and some I thought were silly. Ezek közül sokról azt gondoltam, hogy jók, másokról azt gondoltam, hogy hóbortosak. But I always agreed with the school meeting unless it broke the school rules or the laws of England. De ezeket minden egyes esetben a osztálygyűlésen szavaztuk meg, és egyből figyeltem, hogy a jogszabályban ne ütközzenek ezek a Now, of course, when you have laws, you have to decide what to do when they are broken. Ha az ember szabályokat hoz, akkor arról is dönteni kell, hogy mi történik, ha ezeket a szabályokat megszegik. This led to the creation of the class court and class magistrates and the class jury.
Ez pedig osztálybíróságok létrehozásához vezetett, illetve a osztály... Jury. Milyen fene ez, amikor a esküdtszer. Some of the laws I would never have thought of in a million years. Bizonyos szabályokat az életben nem tudtam volna kitalálni magamtól, amik megszülettek. The 5 hands up and 5 minutes quiet law. Volt például egy 5 kéz a levegőben, 5 perc csönd szabály. If 5 people found the class too noisy, they would put their hands up and an elected timekeeper would call for 5 minutes silence. Hogyha 5-en túl hangosnak találták az osztályt, akkor föltették a kezüket, és akkor egy kijelölt időmérő bejelentette, hogy most 5 perc csönd. If anyone spoke during these 5 minutes, their name would be noted by the class bookkeeper. Ha valaki ez alatt az 5 perc alatt megszólalt, azt feljegyezte az osztály titkára. If they talked more than 5 times in a quiet time, in 1 week, they would have to come before the court. És ha egy ember 5-ször megszólalt az ilyen csönd időszakokban, egy héten, akkor meg kellett jelennie az osztálybíróság előtt. I found the laws created by kids worked brilliantly, but laws created by teachers did not work so well. Úgy találtam, hogy a gyerekek által hozott szabályok nagyszerűen működnek, a tanárok által hozott szabályok kevésbé. Well, I was afraid the head teacher would find out what I was doing and that I'd be fired. Attól rettegtem közben, hogy az igazgató rájön, hogy mi folyik az osztályban, és akkor kirúgnak. On the contrary, because a number of parents had noticed the recovery of confidence in their children, they began to say this to the head teacher. Ennek pontosan az ellenkezője történt, mert a szülők felfedezték azt, hogy mennyivel magabiztosabbak lettek a gyerekeik, és ezt elmondták az igazgatónak. Head teachers love the good news from parents. So I know I've been one. És hát persze az igazgató mindig örül, amikor a szülőktől jó dolgokat hall, ezt magam is tudom, hiszen én is voltam igazgató. So the head, on the whole, left me alone. Úgyhogy úgy döntött, hogy hagyja, hogy tovább folytassam. But he knew I wasn't doing very much formal teaching. Azt azonban tudta, hogy nagyon sok formális oktatás nem zajlik az én osztálytermemben. The class blackboard was always covered with students' notices. A táblán pedig mindig a diákoknak a feljegyzései voltak láthatók. So he was a little worried my class might be falling behind the other 6 classes of children the same age. Úgyhogy egy kicsit aggódott, hogy az én osztályom rosszabbul teljesít a másik 6 ugyanabban az évfolyamban lévő osztályhoz képest. So he gave a test to all the classes. Úgyhogy elhatározta, hogy lesz egy teszt az egész évfolyamon. I was embarrassed that my class was way ahead of the others. I was embarrassed because my class scored the highest. Kicsit zavarba is jöttem, mert az én osztályom teljesített a legjobban. This of course created challenges with my colleagues. Ez persze megnehezítette az életemet a kollégáimmal. Whose students wanted to know, why don't we have a class meeting? Akik egyfolytában azt kérdezték tőlük, hogy nálunk miért nincsen osztálygyűlés. I think Peter's going to shut me up. You can continue till evening. Oh, I can continue till evening. Now's your chance to escape. No, 3 more minutes. Péter, oh my God, okay. megadta felhatalmazást, hogy We go even faster. But we will publish your speech. What happened was, I gradually persuaded some of the other teachers to do the same. Végül sikerült meggyőznöm néhány másik tanárt, hogy ugyanezt a My next year in the school, instead of being fired, I was put in charge of all 7 classes. És a következő évben ahelyett, hogy kirúgtak volna, én lettem felelős az összes, tehát mind a 7 osztályért abban az évfolyamban. We introduced the democratic methodology with the whole year of 240 12-13-year-olds. Bevezettük ezt a demokratikus nevelési módszert az egész évfolyamban, ahová 240 gyerek jár. I've written a book about my 2 years' work in this school. Írtam is egy könyvet erről a 2 éves időszakról az iskolában. And to my amazement, 10 of the children who are now 60 years old
are in contact with me, and some have written chapters in the book. És hát legnagyobb meglepetésem lett 10 azok közül, a diákok közül, akik ezekben az osztályokban jártak, akik most 60 évesek egyébként, fejezeteket írtak ebbe a könyvbe. Some went to university against all expectations. Néhányan közülük egyetemre mentek, mindenféle elvárások és ellenére. One became a primary school head teacher who works in a democratic way, 40 years later. Egyik közülük iskolaigazgató lett, maga is iskolaigazgató egy általános iskolában, ahol demokratikus módszerekkel dolgoznak. I wanted to say more about my work in the next school, and then when I became vice principal of a school, we created a community school, where instead of just working the democracy in the school, we made the school part of the democracy of the town, so that the school became a learning opportunity for the town, and the town became a learning opportunity for the students in the school. But he's told me to stop. Következő helyen, ahol igazgató helyettes voltam. I then became a school inspector. This was a catastrophe. But the only good thing I ever did was when the government tried to close Summerhill School, I was able to work for the school against the inspectors. I wasn't very popular with the chief inspector. A következő helyen, ahol már iskolaigazgató voltam, ott nem csak egy demokratikus iskolát hoztunk létre, hanem egy közösségi iskolát hoztunk létre, ahol az iskola és a közösség, a helyi közösség együttműködött, és az iskola információforrásá, tudásforrásá válhatott a közösség számára, illetve a közösség is információ és tudásforrásá válhatott az iskola számára. Majd pedig tanfelügyelő lettem, ami katasztrófa volt, de egy jó dolgot végül is sikerült megvalósítanom. Amikor be akarták zárni a Summerhill School, akkor sikerült ezt az iskolát megvédeni a többi tanfelügyelővel szemben. Elképzelhető, hogy mennyire népszerű voltam között. But the good news is we won the case. The inspectors lost the case in the court, and the school survived, and now it has more students than it ever had before. Thank you for listening. Megnyertük a pert az összes többi tanfelügyelővel szemben a bíróságon, és az iskolának ma több diákja van, mint valaha. Köszönöm szépen. And thank you so much. Köszönjük szépen, most 15 perc szünet, és akkor